Nézzünk egy újabb gyakorlást adatbázisból. Az első feladatunk, hogy létre kell hozni egy új adatbázist, amelynek tartalmaznia kell egy partnerek nevezetű táblát. Szóval, üres adatbázis létrehozása. Adunk neki valamilyen adatbázis nevet. Legyen partnerek. Aztán ezt ugye elmentjük szépen, ezt a táblát partnerek néven, és tervező nézetben megnyitjuk. Kell nekünk egy vezetéknév, ami rövid szöveg, és maximum 25 méretű lehet. Aztán keresztnév, ami szintén rövid szöveg, és 25 méretű lehet. Aztán születési idő, ez dátumidő típusú. ECDL bizonyítvány. Ő igen-nem típusú. És kód, ami számláló. Aztán rögzítse a következő két rekordot a partnerek táblába, majd zárjuk be az adatbázist. Itt nem írja a feladat, de jelen pillanatban a vezetéknév az, ami elsődleges kulcsként szerepel. Ha mindenképp szeretnénk elsődleges kulcsot megadni, akkor szerintem ez a kód, ez a számláló nevezetű legyen, ne pedig a vezetéknév. Adjunk hozzá akkor 2 adatot. Schwarz Attila, születési idő. És neki van ECDL bizonyítványa. Weiss Andrea, neki nincs. És miután ezt megtettük, akkor zárjuk be ezt a táblát, és nyissuk meg az eredetit, és hát az AB4-et. A következő feladatunk, hogy kapcsolja össze a termékek és akciótáblát a termékkód mezőn keresztül, kapcsolat típusa 1 a többhöz legyen. Elmegyünk ide az adatbázis eszközökig, megkeressük a kapcsolatok nevezetűt. Akció itt nincs hozzáadva, szóval hozzáadjuk. Aztán
kapcsolatok szerkesztése, új kapcsolat létrehozása. Itt a termékek legyen. Méghozzá a termékkóddal. Itt pedig az akció tábla a termékkód mezőjével. Aztán indexelje a termékek tábla, végezze el azt a beállítást, amely után a termékek tábla termékkód mezőjének változása átírja az akciótábla termékkód mezőjét. Visszanyitjuk ezt a kapcsolatot. Egyszer bevipáljuk, hogy hivatkozási integritás megőrzése, hogy ezt kell ahhoz, hogy mi tudjuk a kapcsolt mezőket frissíteni. Azt bepipáljuk, és leokézzuk. Aztán indexelje a termékek táblacsoport mezőjét az ismétlődések megengedésével. Jaj, nem tudok olvasni. Ezt elmentjük, bezárjuk. Termékek táblacsoport mezőjét az ismétlődések megengedésével. Táblákat megnyitjuk tervezőnézetben. Kijelöljük a csoport nevezetű sort, és a mező tulajdonságoknál megkeressük azt, hogy indexelt-e. Ugye itt nem azt írja, ezt átpöttyintjük. Igen, méghozzá arra, hogy lehet azonos is. És ezt elmentjük. Aztán csökkentse a termékek tábla névmezőjének hosszát 255-ről 150 karakterre. Igazából nem is kellett volna akkor bezárni itt a tervezőnézetet. Visszanyitom. És nekünk a név sor kell. És itt a 255 helyett 150-et adunk meg. Mikor elmentjük, ugye az adatbázis reklamálni fog, hogy néhány adat elveszhet, de hát mi ezt akkor is végre szeretnénk hajtani, így az igen választ jelöljük meg. Aztán nyissa meg a termékek táblát, majd oldja meg szűréssel, hogy azok a sorok, ahol a régiókód üres, ne látszódjanak. Megnyitjuk a termékeket. Itt is van. Megkeressük az irányított szűrés per rendezést. Ez a rendezés és szűrés blokkban található, méghozzá a speciális menüpont alatt. Itt megadjuk azt, hogy a mező az a régió kód legyen. És feltételnek, hogy is not null.
mentettük volna el. Bekapcsoljuk a szűrőt. Azt a lépést felejtettem ki. Módosítsa az oszlopok sorrendjét úgy, hogy a termékkód legyen az első. Hát ugye megragadjuk itt a termékkódot. Szépen ide eldobjuk előre. Elmentjük a táblát, és ez már úgy marad. Amíg nem módosítjuk. Aztán keresse meg, majd javítsa át az XY17 Bricolor Ink Cartridge-et XY17 Tricolor Ink Cartridge erre, majd mentsük el és zárjuk be a táblát. Ugye a Ctrl F-fel előhívjuk itt szépen a keresőt. Vagy pedig itt a kereső gombot. Ugye fontos, hogy ne az aktuális mező, hanem az aktuális dokumentumban keressen. Nekünk ez az XY17 Bricolor Cart cartridge kell. Ja, mert kell. Bricolor Ink. Valószínűleg a szűrőt hozzá ki kell kapcsolnunk, mert olyan helyen van, ahol nem látjuk. Így is van. Nincs régiókódja. Szóval őt át kell írnunk arra, hogy Tricolor legyen. Ha megtettük, elmentjük és bezárjuk ezt a táblát. Aztán hozzunk létre egy új lekérdezést a következők szerint. A lekérdezés eredményében a termékek tábla csoport, név és termékkód mezője, valamint a régió tábla, régió mezője szerepeljen. Oldja meg, hogy minden termék a megfelelő régió névvel jelenjen meg. Állítsa be azt a feltételt, amellyel csak a következő régióhoz tartozó adatok jelennek meg: Európa, Kanada és Kína. Állítson be név szerinti rendezést, mentse a lekérdezést EKK néven. Haladjunk lépésről lépésre. Először is létre kell hoznunk egy új lekérdezést. Ezt ugye a lekérdezés menüpont alatt, a létrehozás menüpont alatt tudjuk megtenni. Legcélszerűbb a lekérdezés tervezőt alkalmazni. Ebben az esetben a termékek táblát kell csak egyedül hozzáadnunk, ami ezzel a mozdulattal így meg is történik. Ó, bocsánat. Nem csak azt az egyet kell, hanem még a régiót is hozzá kell adni. Így. Ugye ezt a kettőt szépen összekötjük, mert ennek a kettőnek az eredményére vagyunk kíváncsiak. Aztán amire szükségünk van, az a termékek csoportmező, a termékek mezője, termékkód,
termékek táblából és a régió táblából. Ugye volt egy olyan feladat részünk, hogy név szerint kell növekvőben rendezni, ezt gyorsan itt meg is tudjuk tenni. És meg kell adnunk azt, hogy a régiónál, hogy csak azokra az adatokra vagyunk kíváncsiak, ahol a régió Európa, Kanada és Kína. Tehát ide szépen idézőjelek között beírjuk egyszer, hogy Európa, aztán beírjuk alá, hogy Kanada, aztán beírjuk alá, hogy Kína. Elmentjük ugye a lekérdezést EKK néven. Aztán módosítsuk le az L1 nevű lekérdezést. Ugye nem látjuk a lekérdezéseket, ezért a minden csoport megjelenítését bekattintjuk. Tervezőnézetbe kell nekünk megnyitni. Kirakjuk szép nagyba. Nézzük, hogyan is kell nekünk módosítani. A lekérdezés eredményében minden akció szerepeljen korlátozás nélkül. Tehát ezeket itt szépen eltüntetjük. Úgyni. Aztán a rekordok mennyiség szerinti csökkenő rendezettséggel jelenjenek meg. Ugye csökkenő. Aztán a következő az már a futtatásra jellemző, vagy következő feladat. Az elvileg így ennyi. Szóval elmentjük és bezárjuk, és az L1 gombbal az L1 lekérdezést lefuttatjuk. Itt azt kell csinálnunk, hogy csökkentenünk kell minden oszlop szélességét úgy, hogy az adatok láthatóak maradjanak. Hát ugye itt az oszlop szélességre kattintunk. Akkor így összébb rántja. Elvileg akkorára, amekkora kivéve itt. Ja, termékkód, de. Akkora méretű leállítja, amekkora a leghosszabb adat belefér, amekkorába a leghosszabb adat belefér. Ezután azt írja a feladat, hogy nyomtassuk ki a lekérdezés által megjelenített rekordokat. Ctrl+P gomb segítségével előhívjuk a nyomtatónkat. Majd igazából az OK gombbal kinyomtatjuk. Elmentjük a lekérdezést és bezárjuk a nyomtatás után. Aztán ki kell törölnünk az L2 nevezetű lekérdezést. Ugye kijelöljük, jobb gomb és törlés. Megkérdezi, hogy biztosak vagyunk-e benne? Igen. Aztán készítsen űrlapot az akciótáblához, majd mentse akció néven. Létrehozás, űrlap, varázsló. Táblánál kiválasztjuk az akció nevezetű táblát, és ott minden adatot átdobunk
vagyis mezőt. Oszlopos elrendezés legyen. Akció legyen a neve. És befejezzük. És itt szépen tudunk lapozgatni benne. Ezt be is zárhatjuk. Következő feladat. Nyomtassa ki a termékek nevezetű jelentés. Ja nem. Nyissa meg az árak űrlapot, majd végezze el az alábbi módosításokat. Akkor mindjárt haladunk rajtuk sorba. Először is meg kell nyitnunk az árak nevezetű űrlapot. És tervező nézetbe. A fejlécben szereplő Prices címet cseréld le árakra, és tedd fehér színűvé. Tehát ezt szépen átírjuk, hogy ő árak nevezetű legyen. Hoppá. És a formátumnál kiválasztjuk hogy a betűszín fehér legyen. Hoppá, ez nem az volt. Egyel arrébb mentem. Aztán végezd el azt a szűrési beállítást, amely után az űrlapon csak a 2009 márciusi árakhoz tartozó adatok jelenjenek meg. Ugye lefuttatjuk az űrlapot, duplán kattintva rajta. Látjuk, hogy a 2009-12. havi a kis adatok is benne vannak. Ugye nekünk nem ez kell, hanem a márciusi, tehát a 3. havi. Ezért rámegyünk, hogy kezdőlap. Irányított. Bocsánat, speciális szűrés űrlap szerint. Az év az 2009, a hónap pedig 3. És bekapcsoljuk ugye ezt a szűrőt. Elmentjük, és ha most lefuttatjuk, akkor nincsen március. Ja, igen, nincsen olyan adatunk. Tényleg. Aztán rendezzük az űrlapon megjelenő rekordokat termékkód szerint csökkenő rendbe. Termék ID. Az egyik elemére rákattintunk. És azt mondjuk neki, hogy rendezzük. Z-ig, tehát csökkenő sorrendbe. Majd elmentjük az űrlapot. Aztán
Nyomtassuk ki a termékek jelentést, ugye megnyitjuk a termékek jelentést. Beütjük mondjuk az L2-es lekérdezést. Ctrl-P gomb. És ugye szintén ki tudjuk nyomtatni minden oldalát. A következő, hogy létre kell hoznunk egy jelentést. Ugye létrehozás, jelentés, varázsló. A feladat úgy szól, hogy a jelentés az L3 lekérdezésből jelenítsen meg rekordokat a következő mezőkkel: régió, csoport, termékkód és név. Tehát nekünk itt a tábla vagy lekérdezést kiválasztásánál az L3-at kell bekattintanunk, és minden adatára szükségünk van. Tovább megyünk, ugye régió szerint szeretnénk csoportosítani, ezért azt belökjük ide a jobb oldalra. Itt tovább megyünk, aztán legyen blokkosítva és fekvőbe. Tovább, és a jelentés címe pedig L3 jelentés legyen. Ide beírjuk még a végére. Ezután gyönyörködhetünk ebben a jelentésben. Hát ez a feladat ennyi volt. Nem sokára jövök egy másikkal.